Sziasztok, én Marga vagyok, vagy paródia, hogy szeretitek, és ez a Paul Ben Ed channelből jelentkezek. Ugye én a bemutatkozós videóban én nem voltam benne, és hát tudom abból a videóból, ahogy látjátok, loptam azt a képet, plusz se voltam lefotózni a cicámat. Azért nagyon bocsánatot kérek, és fogok egy macskás videót feltölteni. Idővel attól függ, hát a macskám most jelenleg kicsit sebes az oldala, meg hát nem is igazán mostanában nincs olyan barátságos hangulatban sajnos. Hát még nem is lehet oda jönni, mert nem megy oda a közeledbe mostanában sajnos. Szóval nem hiszem, hogy mostanában lesznek videók, de azért ígérem, hogy valahogykor feltöltök még lehet, hogy az idén egy videót, de nem ígérhetem. Megpróbálom oldani a kis csajról, vagy partilányról, vagy ahogy én hívom, Parizer cicámról fogok feltölteni videót. Mr. Parizer, vagy Mrs. Parizer, na, ugye láncicám, minden jó van, ezen nem kell különösen törődni, és hát én is külön bemutatkozok. Bocsánat, hogy Eder Tables és Bentley 70-nel nem tudtam bemutatkozni, azért nagyon bocsánat, még nem hívtak be Skype-on, és mostában nem is beszélgettem velük, szóval nagyon bocsánat, és itt én csak így külön be akartam mutatkozni, így csak így nektek egy gyors videóba, és a macskát kirakom képnek, szóval ennyi lenne a videóm, sziasztok!